Rendhagyó szalagavató ünnepséget rendeztek a karcagi Szent Annai Sámuel Református Gimnázium Technikum és Kollégium végzős osztálya számára. Az iskola aluljában tartott ünnepségen a diákok a műsor elején szalagot tűztek az iskola vezetésének és osztályfőnöküknek, Gyökeresné Tóth Máriának, majd ezt követően ő helyezte fel a szalagot tanítványainak. A 12. C-s diákok irodalmi műsort adtak elő. Eljött a szalagavató napja. Ha az ünnep elérkezik, akkor ünnepelj egészen. Az ünnep a különbözés, az ünnep a mély és varázsos rendhagyás. Az ünnep az élet rangja, felsőbb értelme. Készülj föl rá, testben és lélekben. És nem csak a naptárnak van piros betűs napja, az élet elhoz másféle láthatatlan ünnepeket is. Ilyenkor felejts el mindent, figyelj az ünnepre. Íme, elérkezett a perc, az ünnep. Mérföldkő, hol megpihenhet az utazó. Forrásvíz, hol felüdülhet. Mintha csak tegnap történt volna, hogy átléptük az iskola küszöbét, alig fogadva szívünkbe a felsősök hitét, hogy immár megvívták harcukat, s nyitogatják az életre táruló kapukat. Ez a kapu ma nekünk tárul. Miénk a csoda, a varázs, baráti kezeket egybefonó szalagavatás. Egy jel, amit ma szíveinkre tűznek, híd az iskola, tanáraink és az élet között. Győzelem, kitartás, sok tanulás fölött. Ezen a hídon most átmegyünk, s a túlsó parton újra együtt leszünk. Egy kis szalag rajta két röpke dátum. Vonal közte, életed vonala. Pontosabban egy kis szakadt belőle. Ezernyi emlék tündöklő fala. Egy kis szalag, mely annyi mindenről szól. Barátság, tudás, álmok, félelem. Hogyan is jön erre, amit jelenthet, diák múltad, mely már történelem. Egy kis szalag rajta két ismert évszám. Hogy mit takars, hogy neked mit jelent, a múlt időt, a kezdetet és a végét, hol elérted a régen vált jelent. Egymásra nézve, talán először érezzük mindnyájan, igen, ez egy olyan pillanat, olyan, mikor nem számít az, hogy mennyi mindent másképp látunk. A lényeg, hogy itt együtt állunk, s osztályá váltunk az elmúlt évek alatt, intsünk hát búcsút az elmúlt éveknek, s öleljük magunkhoz boldogan, mi még megmaradt. Most kéz a kézben állunk itt együtt, útra készen, mosolygunk egymásra, s nem gondolunk másra. Csak arra, mi emlékkészel idül, ez legyen az útra valunk az igazi világba. Mindő szülei, és mind akit szeretünk, nyájas köszöntéssel te hozzád sírtunk. Időn kedvedért, a bár hiányos család, vígan ülj körül mindenki arcbarát. Kedves fiú, hát én mit adjak most neked? Egy édes csemegét, ízelgő éneket, lengyem érdemeit, ó, azok lehetnek, állasz még küszöbén ifjú életednek. Előtted a küzdés, előtted a pálya, az erőtlen csügged, az erős megállja. És tudod, az erő micsoda? Akarat, mert előbb vagy utóbb, de borostyát ad. Nem esem bizalom, de ne az önhítség, rugói lelkedet, nagy célra feszítség. Legnagyobb cél pedig itt, a földi létben, ember lenni mindig, minden körülményben. Sejtő, kedves ifjú, poharom cseng érted, légy ember, ha majdan, azt az időt éled. Mikor a szépet megismerik, felbukon a rót is, mikor a jót megismerik, felbukon a rossz is. Lét és nem lét szüli egymást, nehéz és könnyű megalkotja egymást, hosszú és rövid alakítja egymást, magas és mély kulcsolja egymást. Sok hang összeolvasztja egymást, korábbi és későbbi követi egymást. Ezért a bölcs sürgés nélkül működik, szó nélkül tanít, néz az áramlást, és hagyja nem erőlködik. Alkot, de művét nem birtokolja, cselekszik, de nem ragaszkodik, beteljesít művét nem félti, és mert magának nem őrzi, el se veszíti. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg ki, mit cselekszik. Likasszák már az égben fönt a rostát, s csillagok tengelyét olajozzák, szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, és miként hirdeti a Biblia, megméretett az embernek fia. És ki mint vetett, azon képen arad, mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad. Annyi minden van, amit úgy szeretnél, néha bánt, ha tudod, távol a cél. Vagy tán épp a cél előtt tűnik úgy, most hogy tán van erő, és te mégis tovább mész. Lehet égben nyúló csúcs, ami hív, néha oly magasra vágyik a szív.
Sűrű útvesztőbe érsz, de a csúcsra gondolsz, és csapdáidtól többé már nem félsz. Mert te is fényre vágysz, mint minden, ami él. De amikor célhoz érsz, és boldog lehetnél, már is új tervre gondolsz, már is új útra indulsz, és az életben épp ez a szép. A szalagavatő ünnepség fénypontja volt a bécsi keringő, melyet Sebők Szabó Ildikó táncpedagógus tanított be. Az est végén egy-egy szál virággal köszöntötték a szülőket, majd közös keringővel ünnepeltek.